A Népköztársaság nevében. A budapesti katonai törvényszék Szűcs Sándor rendőrfőhadnagy és társai ellen külföldre szökés büntette miatt indult ügyben a Budapesten 1951 évi május 19. napján megtartott nem nyilvános főtárgyaláson a következő ítéletet hozta. Bűnösnek mondja ki Szűcs Sándor rendőrfőhadnagy elsőrendű vádlottat külföldre szökés kísérletének és tiltott határátlépés előmozdításának büntettében. Szűcs Sándor elsőrendű vádlottat az 1950. évi 26. számú törvény első paragrafus 3. bekezdése és a 4. paragrafus 2. bekezdése alapján összbüntetésű kötél által végrehajtandó halálbüntetésre, mint fő, bárhol található vagyonának teljes elkobzására, mint mellékbüntetésre ítéli. A magyar futballtörténet kétségtelenül legsötétebb epizódja zajlott a mögöttem látható épületegyüttesben. Itt végezték ki Szűcs Sándor 19-szeres válogatott labdarúgót, a Budapest Dózsa kiváló hátvédjét 1951. június 4-én. Bár a hivatalos anyakönyvi kivonatban Főutca 70-78 szerepel halálozási helyszínként, az akasztás valószínűleg a Gyorskocsi utcai börtönszárnyban az udvaron történt. A tragikus történetet a rendszerváltás óta megjelent történészi, újságírói vagy éppen filmes munkák többé-kevésbé megismertették a nyilvánossággal. A családos futballistának és titkos kedvesének, Kovács Erzsébet énekesnőnek kelepcét állítottak. A nyugati szabadságra vágyó párt az AVH irányításával megrendezett disszidálási kísérletre csábították, majd a határtól 60 kilométerre eső Nagytilajnál letartóztatták, és egy nyilvánosan meg sem jelent törvény értelmében Szűcs Sándort, mint szolgálati fegyverével meglépni igyekvő belügyi alkalmazottat halálra ítélték. Az énekesnő, aki előző nyáron ismerkedett meg rendhagyó körülmények között a futballistával, 4 év börtönbüntetést kapott. Férjem, mint zenész, lent dolgozott Hédizen, és a zenekarával. Nagyon nagy sportrajongó volt, futballrajongó. Lent vannak nyaralni edzőtáborban a Dózsa futballistái, és hát persze rögtön megfogott engem, és gyerünk, mert neki oda kell menni, mert ő nagyon sokat személyesen is ismert közülük. És én akkor 19 éves, 20 éves gyönyörű szép lány voltam. És ezt nem azért mondom, hogy magamat dicsérjem, de tudom igazolni fényképekkel, nagyon-nagyon szép lány volt, asszony voltam már. És elmentünk oda, ahol ezek a sportolók, a futballisták voltak, és ott a sorban ültek, mindenki üdvözölte egymást, és valahogy az történt az életemben, hogy így szembe velem ült a Szűcs Sándor, és valahogy megakadt a szemem rajta, az övé meg rajtam. Ugye ez volt az a pillanat, hogy meglátni és megszeretni. Azzal együtt, hogy ő nősember volt, sőt 2 gyereke volt. Én nekem meg ott volt a férjem, aki halál boldog volt az ő futballistái között. A 2014-ben elhunyt Kovács Erzsi Szobolics Béla 2000-es évek közepén forgatott dokumentumfilmjében vallott a történtekről. A Magyar Filmszemlén díjazott alkotás rendezőjével beszélgetünk. Nagyon adtak arra, hogy hát egy nős ember 2 gyerekkel, és hát egy férjezett asszony kapcsolata az micsoda dolog, én tudom, a szocialista erkölcs ellenes, és hát egy ismert játékos, meg hát az Erzsike, hát, és ezek ilyen már akkor fegyveres testület tagjai voltak, főhadnagyi rangban volt a Szűcs, akkor pisztolyt is kaptak, a Dózsa csapatának volt ugye a hátvédje, és hát látták, hogy itt nem nagyon lesz ennek a kapcsolatnak folytatása, mert nagyon, hogy úgy mondjam, rászálltak a Szűcsre, hogy meg az Erzsikére is, megfigyelték az Erzsikét, ment haza este, akkor 2 ilyen civil ruhás, valószínűleg ávós vártak, kikérdezték, és elhatározták, hogy disszidálnak. Na most az Erzsikének volt egy zenész ismerőse, ugye, mint énekesnő, hát ezt a filmben nem mondja el, de ez a Tabányi Mihály nagyon híres harmonika művész volt, nagyon jó
szuper harmonikás volt neki egy harmonika együttese, és a rádióból éjjel-nappal abban az időben ez a zene szólt, és hát a Tabányi Mihály hozta össze egy ávossal, vagy egy ávós besugóval, ezt most nem tudom, egy Kovács nevezetű, most hogy az az igazi neve volt, vagy nem, valószínűleg nem az igazi, aki, mint kiderült, az ávónak volt a beépített embere, és akkor így rábeszélték őket, hogy diszidáljanak. Szűcs Sándor családi hátteréről, az Újpest friss igazolásának szentelt 1944 őszén megjelent Képes Sportriport szolgál információval. Felkerestük Szűcs Sanyit otthonában, hogy megnézzük, hogyan érzi magát a legjobb magyar középhátvéd új otthonában, és elbeszélgessünk vele. Kedves asszonyka barátságosan fogad bennünket az ajtóban Szűcs Sándorné. 7 hónappal ezelőtt esküdtek örök hűséget egymásnak, s harmonikus, békés házas életük azóta példakép sok házasuló sportember számára. Szépen berendezett szobában, plüss fotel mélyén találjuk Sanyi barátunkat, könyvvel a kezében. Az 1921-ben született tehetséges szolnoki futballista átigazolását Zsengellér Gyula, az Újpest csatára javasolta a csapatvezetőinek egy Szolnok elleni kiélezett bajnoki mérkőzés után. Erről a támadó fia, Zsengellér Zsolt újságíró beszél nekünk a Gyorskocsi utcai börtön oldalában. Azt is elárulja, hogy 1950 után az akkor már évek óta Olaszországban élő édesapja segítette volna Szűcsöt kinti szerződéshez. Az apám levelezett, többek között a Szűcs Sándorról is, de másokkal is, mert ez volt a mániája, hogy szeretett írni is, meg szeretett levelet kapni, meg szeretett informálódni. És többek között a Milánt is megkereste, hogy mit szólnának a Szűcs Sándorhoz, és ott tártkarokkal várták volna. És aztán meddig jutott ez az egyezkedés? Egészen addig, amíg föl nem bontották a levelét az apámnak, és akkor ő megsejtett valamit, és csak hallomásból tudta a szörnyű hírt, hogy a Szűcs Sándort felakasztotta. Adódik a kérdés. Sejtettek-e bármit a társukra váró tragédiáról a korabeli futballisták? Reggel mentem le a kocsiba, akartam bejönni a városba. Oda mentem a kerti ajtónkhoz, ahol a kulcslukon be volt téve egy boríték. Nem boríték, egy cetli. A cetlin a következő volt ráírva. Halálra ítéltek, mentsettek meg Szűcs Sanyi. Én úgy megijedtem, szaladtam föl, rögtön vettem a telefont, és telefonáltam a Honvédnak, mert ott volt a Honvédnál a Bozsik Cucu és a Puskás Öcsi. Ez a két ember nagyon jó viszonyban volt a Farkas Mihállyal. És megkértem, hogy a Szűcs Sanyi kegyelmi kérvényt intézze el a Farkas Mihály, hogy a Rákosihoz fogadjon bennünket, hogy a kegyelmi kérvényt elfogadják. Milyen a sors, ugye? Én megtelefonáltam, el is volt intézve, rendben is lett volna. És másnap reggel kaptam egy értesítést, hogy sajnos ebben az ügyben már nem tudnak fogadni, mert az ítéletet végrehajtották. Az akasztáson kirendelt bíróként jelen volt Sárközi Endre, aki néhány éve a Becsengetünk és Elfutunk című műsor stábjának vallott nyomasztó tapasztalatairól. Ez borzalmas volt tényleg. Hát már az maga, hogy azt leírom, és ez tényleg pszichológiailag ez így van, hogyha ilyen esemény van, és valakit bárhogyan ismer valaki, az még felfogozza annak a borzalmát. Az rettenetes volt. Azt a szerencsétlen, nem akarom újra elmondani, hozták ki, nem is bilincselték, hozták ki, és ugye hát hatalom nincs a kézben ott, és könyörgött, hogy hozta a gyerekei képeit. Az újpesti játékostársak pedig kihirdették, tehát egy edzésen összehívták őket, körbeállították, és elmondta az egyik vezető, nem a Csáki volt, de a Csáki megbízásával valaki, nem az edző, hanem egy fővezető elmondta, hogy ez történt, és megérdemelt, mit tudom én, tehát úgy adták elő, hogy megérdemelt büntetést kapott a Szűcs Sándor. Példát akartak statuálni. Itt vagyunk a Rákoskeresztúri új köztemetőben, 298-as parcellában, ahol az 1945 és 56 közötti politikai elítéltek nyugszanak, így Szűcs Sándor is.
És hát itt forgattátok a Miért? Egy tragikus szerelem története című 2005-ös dokumentumfilmnek a nyitó jelenetét Kovács Erzsivel, Szobolics Bélával, a film rendezőjével beszélgetünk. Miért választottad ezt a témát? Hát ez 2005-ben készült, akkor hallottam én erről a történetről. Hát én meg nem mondom neked, hogy egy újságíró barátom mondta, vagy olvastam valamit, és akkor elkezdtem idézőben nyomozni, hogy is volt ez az egész, mert megdöbbentő volt, hogy tulajdonképpen ártatlan embert akasztottak föl. És akkor elkerültem a Erzsikéhez, Kovács Erzsikéhez, akiről én már korábban tudtam, hogy egy nagyon híres énekesnő. Hát itt van a szegény Szűcsnek, aki 30 éves volt, 21-ben született, 51-ben kivégezték. Mártír halált halt, többszörös válogatott labdarúgó. Hát eleve én legalábbis úgy tudom, hogy a Szűcs Sándor eredeti felesége, tehát ő nem haragudott, hanem ő egy botlásnak tekintette volna ezt az egész eseményt, mert nagyon jó viszonyban voltak, és jó családi életet éltek, és nevelgették a két pici gyermek. A volt feleséggel egyszer-kétszer ugyan találkoztam, de még gyermek voltam. A lánygyereket alig-alig ismertem, csak hallottam róla, viszont a fiúgyerek, a kis Sanyi, nagyon fájt neki, hogy az édesapját így vesztette el. Ő is futballozni szeretett volna, és játszott is a Dózsa kölyökben, meg a Dózsa ifiben. Nem volt ügyetlen, de aztán megismerkedett egy lengyel kislánnyal, és sikerült neki diszidálnia. Ami az apjának nem sikerült, az neki sikerült. Lengyelországon keresztül kikerült Dániába, ott élte az életét, amikor lehetett, akkor már sokszor jött haza, és akkor tartottuk a kapcsolatot. Többször voltam az úgynevezett szülői házban is, ami kocsma is volt, meg közért is volt, meg remek újpesti házacska volt, és teniszeztünk is a kis Sanyival. Amikor vonalat ütött, akkor én azt mondtam, hogy kim van, ő pedig azt mondta, hogy bőven benn volt. Mind a ketten meghaltak sajnos. A lány előbb, mint a fiú, pedig hát nem tudom pontosan, hogy miért. Két unoka maradt ott, a kis Sanyi pedig úgy ment el, hogy nem hagyott örökös maga után. Hát kérlek szépen, Pétertől hallottam, hogy te személyesen találkoztál még kisgyerekkorodban Szűcs Sándorral. Hogy volt ez? Hát úgy volt, hogy az apám nagyon jó viszonyban volt vele, beilleszkedett Újpestre, jól érezte magát Újpesten, és kocsmát is nyitott Újpesten, és az apám szeretett kocsmába járni, és néha elvitte a gyereket is, és engem is beengedtek, és ott olyankor találkoztam a Szűcs Sanyival is, meg a pályán is kint, mert néha az öltözőbe is bebocsájtottak. A korábbi játékostárs 1942-ben született kisfia persze mit sem sejtett arról, hogy a háttérben ördögi terv készül az őt néha barátságosan hátba veregető újpesti hátvéd ellen. Kovács Erzsivel szövődő titkos szerelmét kihasználva Szűcs Sándort alattomosan csapdába csalták. Ebben nagyon nehéz volt bekerülni és elmenni a határig, és akkor ott lekapcsolták őket, aztán hát hosszadalmas, hogy ezt a filmet elmondja, hogy a börtönfalnak állítják őket, és elég gyorsan megvolt a tárgyalás is, és hát az félelmetes, ahogy ő ezt leírja, hogy amikor megtudta, hogy őt 4 évre ítélték, és akkor a Szűcs Sándor pedig kötél általi halálra. Tehát ez a filmben is egy eléggé megrázó jelenet. Nem akarta ezt elhinni, és majd hát, amíg forgattunk, addig a napig mindig ezt kérdezte, hogy miért kellett halálra ítélni a Szűcsöt.
újra ítélethirdetés, és mikor kimondták azt, hogy másodfokon is kötél általi halálra ítéltek, akkor elveszettem a fejem, és oda rohantam a bíróhoz. Hiába kapkodtak utánam a fegyőrök, de mint egy eszelős oda rohantam, és összetett kézzel könyörögtem, hogy engedjék meg, hogy beszéljek vele. És mert az igazság az volt, hogy kérdezték tőle, hogy kérek kegyelmet. És azt válaszolta, ha engem, uraim, ezért kötél általi halálra ítéltek, akkor végezzenek ki. Az ember nem akart hinni a fülének, szóval és oda rohantam a bíróhoz, és könyörögtem, hadd beszéljek vele. És akkor kivittek a folyosóra, és 2 ávos katona állt ott mellettünk, és szólni nem tudtam ő se, csak néztük egymást. És azt mondtam neki, hogy Sanyi, kérj kegyelmet. Azt mondta, nem élhetek veled, akkor nem kell az élet. És akkor elvitték őt is, engem is elvezettek, fölvittek a zárkámba, és a vaságyamnak a félemeletes vaságy volt, és a felső emeleten aludtam, és arra emlékszem, hogy abba vertem a fejemet, és ömlött a vér a fejemből, és meg akartam halni, legőszintébben mondom, hogy meg akartam halni, nem egyszerűen talán megértik azt, hogy mit érezhetett egy fiatal lány, aki tulajdonképpen semmiért elveszíti a szerelmét, aki semmit nem csinált, egyszerűen törbecsalták, becstelen módon egy spiszlit ültettek a fejére, a vállára, aki végig hallgattuk azt, amit mondott, mindent azt csináltunk, amit mondott, és ezért egy embert halálra ítélni, nem akartam ezt megélni.